Szervusz, nagyon sok szeretettel köszöntelek a csatornámon. Nagyon örülök, hogy itt vagy, hogy velem töltöd az idődet. Most egy úgynevezett mia tésztát fogok megcsinálni, ami tulajdonképpen ez a kínai spagetti, és akkor mutatom a hozzávalókat. Sárgarépával, sárgarépát ilyen vékony csíkokra összedaraboltam, fokhagyma, zöld paprika összedarabolva, a legvégén ilyen soborka, csíkokra összevágva, tonhal, mia tészta főzés, nagyjából 4 percig kell főzni. Ez van ráírva a csomagolására, de ez se igaz. Ez biztos, hogy nem igaz, hogy 4 percig kell főzni, sokkal tovább. Én úgy gondolom. Jó. Kezdem is a folyamatot. Az elég jól felmelegedett a szedény. Olaj. Hát egy olyan 2-3 evőkanálnyi lehet. Beleteszem a hagymákat. Amikor egy picit már megpirítottuk a sárgarépát és a paprikát, akkor beleteszem a szójaszószt, Szuper. Nagyon csak vizet, addig, amíg egy picit megpuhul, roppanósra fogom hagyni, csak egy nagyon picit. Hozzáadom a tésztát. Elzárom a tüzet, hozzáadom az uborkát, nagyon kis friss illatot ad neki az uborka. Az uborkával már nem főzöm, csak picit átmelegítem. Oké. És a legvégén pedig hozzáteszem a tonhalat,
És akkor a legvégén összekeverem majd a tányérban. Köszönöm, hogy megnézted a videót, minden jót, vigyázz magadra, jó egészséget! Hozzáadom a tésztát, elzárom a tüzet, hozzáadom az uborkát, nagyon kis friss illatot ad neki az uborka. Az uborkában már nem főzöm, csak picit átmelegítem. Oké. És a legvégén pedig hozzáteszem a tonhalat, és akkor a legvégén összekeverem majd a tányérban. Köszönöm, hogy megnézted a videót, minden jót, vigyázz magadra, jó egészséget!